Boy. Óriási. No wonder the Austrians gave up and let you go. Nem csoda, hogy az osztrákok feladták és engedtek benneteket, hogy szabadok legyetek. No wonder the Soviets couldn't keep you. Persze, hogy az oroszok nem bírtak ki benneteket. Oh, Hungary, this is a great place. Ó, Magyarország, ez egy gyönyörű hely. And today I walked across the bridge. És ma keresztül mentem a hidon. And saw some of the statues and walked through some of the gardens. És láttam néhány szobrot, keresztül mentem a kerteken, a parkokon. And I discovered Frank. És felfedeztem a fánkot. How do you pronounce it? Fánk. Frank. Fánk. Oh. Istene. Again. Isteni. If I don't speak good tonight, it's your fault. It's the food. Ha nem fogok jól beszélni ma este, ez a ti hibátok, ez az ételnek a hibája. I just can't stop eating. Egyszerűen nem tudom leállítani magam, hogy egyek állandóan. Don't tell me about any more food. Ne beszéljetek nekem többet az ételekről. If there's some special dessert or some special dish that's your favorite, hogyha van valamilyen különleges sütemény, vagy valamilyen különleges étel, ami neked a kedvenced, just keep your mouth shut. Don't tell me. Csak fogd be a szádat, nehogy elmondd nekem. I got enough right now. Most egyelőre tele vagyok. When we get to Hawaii, amikor elmegyünk Hawaii-ra, and they say, I'm sorry, you're going to have to leave the beach because you look too obscene with your belly out over your swimming suit. Azt mondják, hogy sajnálom, de el kell, hogy hagyja a tengerpartot, mert túlságosan rondán néz ki a hasa, és kilóg a nadrágjából. It'll be your fault. Ez akkor a ti hibátok lesz. Great food. Óriási ételek. I want to thank Jim and Nancy. Meg kell köszönnöm a Jim és a Nancynek, for letting me come here and eat. Hogy megengedték, hogy ide jöjjek és hogy egyek. John and Colleen and Johnnak és Colinnak. And Adam and Barbara and Anne Marie and az Adamnek, az Anne Marie-nak, a Barbarának, Elizabethnek. All these people, Network 21, that work so hard and do so much. Mindazoknak, akik a Network 21-ben dolgoznak itt és olyan keményen tevékenykedtek. I want to thank Mitch and Deidre for all the wisdom that has come over the years. Nagyon köszönöm a Mitchnek és a Deidre-nek mindazt a bölcsességet, amit évek alatt tőlük tanultam. They have one of the most extensive international businesses in the world. Nekik van a világon az egyik legnagyobb nemzetközi üzletük. And Hans and Eva. És a Hans és az Éva. And his great big chocolate bar. És az a nagy aranyszínű csokoládé. Somebody said, that's really gold. Valaki azt mondta, ez tényleg igazi arany volt. I was disappointed. Akkor csalódtam rögtön. And I want to thank Alois and Sissy and Ali and Trixie and all the diamonds that are here. És köszönet az Aloisnak és a Trixinek, a Sissynek és az Albertnek és a Trixinek, a gyémántoknak. And I want to tell you something about your Hungarian diamonds. Szeretnék valamit elmondani nektek a magyar gyémántjaitokról. They're all over the world now. Mindenhol a világon már tudnak róluk. Teaching people in many different countries. Tanítanak embereket a világ különböző országaiban. Telling the story of what you've done. Elmondják a történetet, hogy ti mit csináltatok. And I respect you for what you've been able to do here. És nagyon tisztelek benneteket azért, amit eddig elértetek. Your diamonds are becoming very famous to our people in the United States and all over the world. A ti gyémántjaitok nagyon híressé váltak a mi csoportjaink előtt Amerikában és világszerte. If I had the sense of humor of Attila, hogyha nekem olyan humorérzékem lenne, mint az Attilának van, if I had the courage and the guts that Cecilia had when she started this thing, hogyha akkora kitartás lenne bennem és eltökéltség, mint a Ceciliában, aki elindult ezzel az üzlettel, if I could think like Thomas, hogyha úgy tudnék gondolkodni, mint a Thomas, speak like Katalin, úgy tudnék beszélni, mint a Kata, look like Ildikó, ha úgy néznék ki, mint az Ildikó, organize like Peter, olyan szervezet lennék, mint a Péter, have the showmanship that János and Rachel have,
és akkora showman lennék, mint a Rachel és a János, if I could inspire an audience like Enikő can, és hogyha úgy tudnék inspirálni egy közönséget, ahogy az Enikő tud, if I could manage money and make money like James, hogyha úgy tudná a pénzzel bánni, mint ahogy a James, I would have gone diamond in 1 year. akkor gyémánt lettem volna 1 éven belül. It took me longer than that. Tovább tartott ennél. You have real talent here. Igazi tehetségek vannak itt. And we're looking forward to Hawaii, where we hear from you and we learn more from all of your diamonds. És alig várunk előre nézni Hawaiiig, amikor hallunk a gyémántjaitokról. Here are 3 things Itt van 3 dolog, to help you go direct, hogy segítsen abban, hogy direkt legyél. to help you go emerald. Hogy segítsen abban, hogy smaragd legyél. The same 3 things you need to go diamond. Ugyanez a 3 dolog kell ahhoz, hogy gyémánt legyél. Number 1, you have to make a decision. Az első, hogy döntened kell. You have to make a decision. Neked kell döntened. I got in the business Én beléptem az üzletbe, out of friendship. barátságból. I got other people in the business. Behoztam más embereket az üzletbe, I had to keep my friends happy that sponsored me. és azokat a barátaimat, akik szponzoráltak, boldoggá akartam tenni ezzel. And then I went to some rallies Aztán elmentem találkozókra, and I thought, hey, this might work. és arra gondoltam, hogy hé, ez lehet, hogy működni fog. So I encouraged these people that I sponsored. Tehát ösztönöztem azokat az embereket, akiket szponzoráltam. Let's go! Gyerünk! You can do it! Meg tudod csinálni? Did you hear what he said? Hallottad, hogy mit mondott? Don't you want to be a diamond? Nem akarsz gyémánt lenni? Get on the tapes. Hallgasd a kazettákat. Let's go to the functions. That's a good idea. Menjünk el a találkozókra, ez egy jó ötlet. Grow. Növekedj! Make a decision. Dönts! And then I said to my downline, when do I get to go diamond? És akkor azt mondtam az alsó vonalaimnak, mikor lesztek gyémántok? You can read the numbers. El tudod olvasni a számokat. You can find out when you're going diamond Ki tudod számolni, hogy mikor leszel gyémánt. based on your rate of growth, A növekedésed üteme alapján, based on what happened the last few months. annak alapján, ami történt az elmúlt hónapokban. When am I going diamond? Mikor leszek gyémánt? And my downline said, Erre azt mondta a gyémántom, az alsó vonalam, 80 years maybe. 80 év körülbelül. 80 years? 80 év? I'm going to the beaches of the world in 80 years? 80 év múlva fogok eljutni a tengerpartokra? I'll be 120. Addigra 120 leszek. I won't look good in a bathing suit at 120. 120 éves koromban nem nézek ki nagyon jól fürdőnadrágba. I could lose my hearing by then. Addigra a hallásomat is elveszthetem. Can't we do it any quicker? Nem tudjuk ezt gyorsabban megcsinálni? What's the matter with you? Mi a bajotok? Don't you want this thing to work? Nem akarod, hogy ez a dolog működjön? Come on! Gyerünk! Do something! Csinálj valamit! Make a decision! Dönts! Then I sponsored a few more people myself. És aztán saját magam is szponzoráltam néhány embert. And I looked at the numbers. És akkor néztem a számokat. When am I going diamond? Mikor leszek én gyémánt? 60 years. 60 év. That's better. Ez már jobb. I'll be 100. Addigra 100 leszek. Oh, you look a lot better at 100 than 120. 100 éves korodban még sokkal jobban nézel ki, mint 120 éves korodban. Each year after 100, you really go downhill. 100 éves korod után már minden évben csak hegynek lefele mész. I've done my part. Come on, do your part. Én már megcsináltam az én részemet, most te csináld meg a te részedet. What's the matter with you? Mi a bajod neked? Don't you have a dream? Nincs egy gyémántod? Nincs egy álmod? Why won't anybody make a decision? Miért nem hoz senki döntést? So I sponsored a few more. Hát erre szponzoráltam néhányat újra. This went on for 2 years. Ez 2 évig tartott így. I finally started working a little bit. És akkor elkezdtem dolgozni egy kicsit. They weren't working. Ezek nem dolgoztak. Somebody had to do it. Valakinek el kellett kezdeni csinálni. I sponsored more. Szponzoráltam újakat. When am I going diamond? Mikor leszek így gyémánt? At this rate, Ez alapján, az ütem alapján you'll go diamond in 30 years. 30 év alatt leszel gyémánt. Not bad. Nem is rossz. But I wasn't enjoying the process. De nem élveztem a folyamatot. So I worked harder. Keményebben kezdtem dolgozni. Finally the numbers came back. És akkor a számok egyszer csak elindultak. 6 years. 6 év. I went diamond in 4 years. 4 év alatt lettem gyémánt. Don't let your downline dictate when you go diamond.
Ne engedd, hogy a te alsó vonaladat határozza meg, hogy te mikor leszel gyémánt. Don't give your future into the hands of your downline. Ne add a jövődet az alsó vonalaid kezébe. You decide. Te döntesz. You pick the date you're going diamond. Te fogod kiválasztani azt az időpontot, amikor gyémánt leszel. Don't forfeit that power. És ne hanyagold el ezt az erőt. The first step to going direct. Az első lépés ahhoz, hogy direkt legyél. The first step to going emerald. Az első lépés ahhoz, hogy smaragd legyél. The first step to going diamond. Az első lépés ahhoz, hogy gyémánt legyél. Is for you to make a decision. Ez az kell, hogy te hozz egy döntést. Not your people. Nem az embereid. We're not talking about them. Mi nem őróluk beszélünk most. We're not talking about whether they're on tape of the week. Nem arról beszélünk, hogy ők rajta vannak-e az ajánlott kazetta programon. Or whether they go to the functions. Vagy eljárnak-e a találkozókra. Or what they do. Vagy hogy ők mit csinálnak. It's what you do that will make you successful. Hogy te mit csinálsz, ez fogja eldönteni, hogy sikeres leszel-e. It's the decision you make that will take you to direct. A döntés, amit te meghozol, az fog eljuttatni a direkt And to szintre. emerald. És a smaragd szintre. And to diamond. És a gyémánt szintre. You decide. Te döntesz. That's the first step. Ez az első lépés. It won't happen without your decision. Enélkül nem fog megtörténni. You have to decide. Neked kell döntened. Well, the circumstances aren't right. Hát a körülmények nem igazán jók most. We need more money. Több pénzre lenne szükségünk. I have to wait till we move. We're going to move this fall. I have to wait till we move. Ősszel költözni fogunk, és addig megvárom majd, ha költöztünk. I can't make a decision yet. Még nem tudok dönteni. We have to paint the house. Ki kell festeni a házat. I have a new job. I have to wait a few months till I get used to the new job. Új munkahelyem van, és kell néhány hónapot várni, amíg hozzászokok ehhez az új munkához. I have to wait till the kids get married. Meg kell várnom, amíg megnősülnek a gyerekek. I have to wait till the dog dies. Meg kell várnom, amíg a kutyám megdöglik. Hagyjál békén. Hagyjál békén. What are you going to say to your kids? Mit fogsz mondani a gyerekeidnek? Your mother and I could have been very successful. Az anyád és én nagyon sikeresek lehettünk volna. But we had to paint the house that summer. De azon a nyáron nem festettük ki a házat. Your mother and I had a chance to be very successful. Az anyád és én nagyon sikeresek lehettünk volna. But we had to wait till your father graduated. De ki kellett várnunk, amíg az apád lediplomázott. If you wait for circumstances to be right, Arra vársz, hogy a körülmények megfelelők legyenek? you'll never do anything with your life. Akkor soha nem fogsz semmit kezdeni az életeddel. You'll never make a decision. Soha nem fogsz dönteni. You'll never buy. Soha nem fogsz venni. You'll never sell. Soha nem fogsz eladni. You'll never build. Soha nem fogsz építeni. Maybe the interest will come down. Lehet, hogy majd, hogyha a kamatok lejjebb jönnek. Maybe the price will go up. Lehet, hogy az árak felemelkednek. So we sit here És itt ülünk, while the world buys amíg a világ vásárol, and sells és elad, and builds. és épít. We got to get going. El kell indulnunk. The circumstances are never right. A körülmények soha nem lesznek megfelelőek. If a farmer waited for the right circumstances, he'd never plant. Hogyha egy farmer arra várna, hogy a megfelelő körülmények összejöjjenek, soha nem vetne. When I fell in love, Amikor én szerelmes lettem, my wife and I made a decision. a feleségem és én egy döntést hoztunk. We're getting married. Eldöntöttük, hogy összeházasodunk. Circumstances weren't right. A körülmények nem voltak megfelelőek. They're never right. Soha nem azok. We didn't take a poll of the relatives. Nem kérdeztük körbe a rokonainkat. We didn't write our cousins and aunts to get their suggestions and opinions. Nem írtunk leveleket az unokatestvéreinknek és a nagynénénknek az ő véleményükről. There's never enough money to get married. Soha nincs elég pénz az embernek ahhoz, hogy összeházasodjon. Or enough education. Vagy soha nincs megfelelő végzettsége My valakinek. dad said to me, Apám azt mondta nekem, at least get a good job. legalább legyen egy jó állásod. It's a good thing I didn't listen to him. Nagyon jó, hogy nem hallgattam rá. I still wouldn't be married. Még mindig nem házasodtam volna meg. I never have gotten a good job. Soha nem értem el azt, hogy egy jó állásom legyen. I'm doing this. Ezt csinálom. We got married Összeházasodtunk, because we were in love. mert szerelmesek We voltunk. decided to get married. Eldöntöttük, hogy összeházasodunk. Every great thing you've done in your life has come from a decision. Minden nagy dolog az életedben, amit elértél, egy döntésből indult el. And the decision had nothing to do with money. És a döntésnek semmi köze nem volt a pénzhez. The decision had to do with what you want. A döntés annak volt a következménye, hogy mit akarsz. You got to want this business. Neked ezt az üzletet akarnod kell. You got to want direct.
Neked a direktet akarnod kell. You got to want emerald. A smaragdot akarnod kell. You got to want diamond. A gyémántot akarnod kell. And then you got to make a decision to go for it. És aztán döntést hozol, és elindulsz előre. Well, it's my upline's turn. Hát most a felső vonalamon van a sor. It's their turn to go direct. Őnekik kell most direktnek lenniük. We're going to help them go direct. Segítünk majd nekik, hogy ők direktek legyenek. It's your turn. Nem, ez most a te fordulód. The best thing you can do for your upline A legtöbb, amit megtehetsz a felső vonaladért, is build this business strong for yourself. fölépítesz egy erős üzletet saját magadnak. There's no better gift you can give them. Nincs nagyobb ajándék, amit adhatnál neki. You want to help your upline? Akarod segíteni a felső vonaladat? Go direct yourself. Legyél direkt saját magad. You want to help your upline? Akarod segíteni a felső vonaladat? Go emerald. Legyél smaragd. Go diamond. Legyél gyémánt. But it's our downline's turn. De most az alsó vonalankon van a sor. And they've worked so hard. Olyan keményen dolgoztak. We want to help them get up here with us. Őket akarjuk segíteni, hogy ide följussanak hozzánk. They'll pull you down with them. Ők lehúznak magukhoz. You care about your downline? Te törődsz az alsó vonalaiddal? You want to help them? Akarsz nekik segíteni? Move on. Menj tovább. Go on to direct. Legyél direkt. They'll follow. Követni fognak. You're the only chance they have. Te vagy az egyetlen esélyük. If you stay, Ha te ott maradsz, they stay. ők is ott maradnak. If you move, Ha te mész, there's a chance they'll follow. van egy esély, hogy követni fognak. You want to help your downline? Akarsz segíteni az alsó vonalaidnak? Move on to emerald. Menj tovább a smaragdig. Move on to diamond. Menj tovább a gyémántig. Make a decision. Hozz egy döntést. Now here's a remarkable thing. Itt van egy szenzációs dolog. The first step to going direct. Az első lépés a direkt felé. The first step to going emerald. Az első lépés a smaragdhoz. The first step to going diamond. Az első lépés a gyémánthoz. You can do it now. Most meg tudod csinálni. You don't need to make a phone call. Nem kell telefonálni hozzá. You don't have to meet with anybody. Nem kell találkozni senkivel You hozzá. can do it now. Most meg tudod csinálni. Right where you sit. Ott, ahol ülsz. Right this minute. Ebben a pillanatban. You can take the first step Meg tudod lépni az első lépést. by making the decision. Meghozva a döntést. You can make a decision now to go on. Döntés hozhatsz most arról, hogy tovább mész. Dönts. Dönts. And secondly, get the facts. Másodszor fogd a tényeket. You got to know how to do this. Meg kell tudnod, hogy ezt hogy kell csinálni. James, we have people come into business all the time in the United States James, Amerikában az emberek jönnek be az üzletbe állandóan, who are professionals in other business. akik profik más üzletekben. Some have built great real estate businesses. Van, aki nagy ingatlan hálózatot épített föl. Some have built huge insurance businesses. Van, amelyik óriási biztosító hálózatot épített ki. And they come into this business. És akkor elindulnak ebben az üzletben. And they say, this is so unprofessional. És akkor azt mondják nekik, hogy hát ez annyira nem profi, amit ti csináltok. We're going to take all of the genius of the insurance business. Fogjuk mindazt a zsenialitást a biztosítási üzletből, All that experience, az összes tapasztalatot, all that knowledge. minden tudást, We'll take the database of names fogjuk az összes adatbankot a nevekkel, and we'll bring it into this business and we're going to build a huge Amway business. behozzuk ebbe a vállalkozásba, hogy egy óriási Amway üzletet építünk. It never works. Soha nem működik. This business is different than your business. Ez az üzlet más, mint a te üzleted. If we were coming into your business, Hogyha mi kezdenénk el a te vállalkozásodat, we'd need you to help us. szükségünk lenne arra, hogy segíts nekünk. We can't just stumble into your profession or your work. Mi nem tudnánk csak úgy bebotlani oda a te szakmádba. We have to humble ourselves. Szerénynek kellene lennünk. We have to be willing to listen to you. Alázatosnak és hallgatnunk kellene rád. We have to be able to follow directions. Nekünk utasításokat kellene követnünk. Sometimes you tell us things that we don't understand. Gyakran olyan dolgokat mondanál nekünk, amit nem is értenénk meg. Some of the things you tell us wouldn't seem important Néhány dolog, amit mondanál, nem tűnne egyáltalán fontosnak or számodra. necessary. Vagy szükségszerűnek. But you know, De te tudod, you've experienced it. te már ezt megtapasztaltad. It's your life. Ez az életed. It's your success. A te sikered. And this business is different than any other business. Ez az üzlet más, mint akármilyen más vállalkozás. Don't be naive. Ne legyél naív. People don't make millions of dollars Az emberek csak úgy nem keresnek millió dollárokat. without some secrets, without some subtlety behind it.
titkok nélkül, olyan apróságok nélkül, nüanszok nélkül, amit ők tudnak. It's not true in your profession. Nem igaz ez a te vállalkozásodban. Why do you think this is different? Miért gondolod, hogy ez más lenne? There are things to learn. Dolgokat kell tanulni. There are nuances to this business. Vannak nüanszok, amit tudni kell ebben az Get üzletben. the facts. Fogd a tényeket. Listen to tape after tape after tape after tape. Hallgass kazettát, kazetta után, kazettát, kazetta után. Get the information you need to be a success in this business. Fogd mindazt az információt, ami szükséges, hogy sikeres legyél ebben az üzletben. Jim Dornan says, we don't make the rules. A Jim Dornan azt mondja, hogy nem mi találjuk ki a szabályokat. We found them. Mi megtaláljuk a szabályokat. We broke our shovels and our picks hunting for them. Beletörjük az ásónkat, a csákányunkat, hogy kutassunk utána. Here are the rules. És íme itt vannak a szabályok. Here's another one. Itt van egy újabb. We didn't create them. Nem mi hoztuk létre. They were already there. Már ott voltak. We took them out of the ground. Mi kivettük a földből. We lost money. Pénzt veszítettünk rajta. We spent time. Időbe került. And we found some of the rules. És megtaláltuk az összefüggéseket. We didn't make them up. Nem mi találtuk ki őket. Use the rules. Használd az összefüggéseket, a törvényszerűséget. Have the natural laws working for you, not against you. Hagyd, hogy a természetes összefüggések dolgozzanak neked. I don't like the functions. They're not professional enough. Nem szeretem a találkozókat, mert nem elég profik. I agree. Egyetértek vele. We're not in the function business. Mi nem vagyunk benne a rendezvény üzletben. This isn't our business. Nem ez a mi üzletünk. Well, I mean, we don't do this for a living. Nem ebből élünk. I think the speakers could be better speakers. Én azt hiszem, hogy az előadók jobb előadók lehetnének. I agree. Egyetértek. We're not in the speaking business. De mi nem ebben a vállalkozásban vagyunk. We're in the business of duplication. Mi a másolódás üzletében vagyunk. And when it only works for sophisticated, talented people, És ha ez az üzlet csak kiemelkedő, tehetséges emberek számára működhetne, then it stops working even for them. abban a pillanatban megállna működni számukra is. But when it's easy, De amikor ez könnyű, when it's duplicatable, amikor ez másolható, when anybody can do it, amikor akárki meg tudja csinálni, when anybody can fill this auditorium, amikor bárki meg tudja tölteni ezt a nagy termet, then it works for everybody. akkor mindenki számára működik. When it ceases to work for the ordinary person, it ceases to work for everybody. Amikor megszűnne működni az átlagember számára, megszűnne működni a te számodra. It's a very different business. Ez egy nagyon más üzlet. 5 people in this room tonight 5 ember ebben a teremben ma este sat in a coliseum full of people in Australia. egy Ausztráliában ült egy akkora teremben, mint a Kolosseum. And in the last few years, they've filled this auditorium. És az elmúlt néhány évben megtöltötték ezt az egész termet. 5 people. 5 ember. And let me tell you something else. Hadd mondjak el valami mást. 5 people, different people, sitting here tonight. 5 ember, másik ember, aki itt ül ma este. Will walk out of here Innen ki fog sétálni, and build the business és építeni fogja az üzletet, and come back here és vissza fog ide térni, and fill this auditorium és meg fogja tölteni ezt a termet. with just their people Csak az ő saját embereikkel. all over again. Újra még egyszer. And it'll keep happening És újra meg fog történni. all over the world. A világon mindenhol. But there are lessons to learn. De vannak leckék, amit meg kell tanulni. There are principles to learn. Vannak olyan törvényszerűségek, amit meg kell tanulni. When I was a little boy, I would look at the globe. Amikor kicsi voltam, a földgömböt nézegettem. I could see Hungary. Láttam Magyarországot, I could see Canada. láttam Kanadát, Australia was hard to miss. Ausztráliát nem lehetett nem eltéveszteni. And then I noticed they had these lines across the oceans. És ahogy néztem, láttam, hogy voltak ezek a vonalak a tengereken odarajzolva. Black lines Ilyen across the ocean. fekete vonalak az óceánon. You've got them on your globes too. I saw them today in the store windows. Rajta van a te földgömbjeiteken is, ma láttam az üzletben. I mean, I'm not talking about longitude and latitude. I'm saying a line that just crisscrossed the ocean. Most nem a hosszúság és a szélességi körökről beszélek, hanem ilyen vonalak, amik a tengeren ott meg vannak húzva. And I remember saying to somebody, what are those lines for? Emlékszem, hogy mondtam valakinek, hogy minek vannak odarajzolva ezek a cikcakok. Well, this is the voyage that Columbus took. Hát ez az útvonal, ahol Columbus ment.
And here's where Vasco da Gama went. És ezen az útvonalon ment Vasco da Gama. Captain Cook went here in the Pacific. És Cook kapitány erre ment a Csendes-óceánon. Why are they on there? Miért mentek arra? Why isn't there a line where Marco Polo went to China? Miért nem azon a vonalon mentek, ahol Marco Polo eljutott Kínáig? Why do we have to have those lines on there? There are other things achieved in history. Miért kell, hogy pont azok a vonalak legyenek rajta a Földön, amikor más dolgok is, nagy dolgok történtek a történelemben? And then a wiser person explained something to me. És egy bölcsebb ember valamit elmagyarázott nekem. Those lines are highways in the ocean. Azok a vonalak autópályák a tengeren. They have great geographical significance. Nagyon fontos földrajzi jelentőségük van. No matter where you are in the Pacific Ocean. Mindegy, hogy hol vagy a Csendes-óceánon. When you put up your sail, hogyha felhúzod a vitorládat, and the winds blow into that sail, és a szél fújni kezdi ezt a vitorlát, they will bring you el fog hozni, from thousands of miles away they will bring you 1000 mérföldekről el fog hozni onto one of those lines. Arra a vonalra, amelyik oda van rajzolva. And they will carry you across the ocean. És át fogod szelni vele az óceánt. Those winds, azok a szelek, we call them trade winds. Ezeket a szeleket kereskedelmi szeleknek nevezzük. You have to pick up a different wind to go the other way. Egy másik szelet kell, hogy találj, hogy a másik irányba tudja eljutni. And because of those winds, és ezek miatt, a szelek miatt, because of those highways, ezek miatt, az útvonalak miatt, we were able to move back and forth across the oceans and trade our merchandise. Keresztül tudtunk jutni az óceánon, és el tudtuk indítani a kereskedelmet a földrészek között. That's why some real estate became very important. Ezért lett nagyon fontos néhány ingatlan. There were doorways from the Pacific Ocean into the Indian Ocean. Kapuja volt az Indiai óceán és az Atlanti óceánnak. The winds would all bring you to the same little narrow place. Ez a szél oda vitte ez a kis keskeny réshez. Some country would get that land. Egy valamelyik ország meg akarta szerezni ezt a területet. They'd put cannons up on a hill over the water. Nagy ágyukat fölállítottak a hegyek tetejére, a víz fölé. And they would control the doorway from one ocean to the next. És ők kontrollálták, ők irányították ezt a kaput az egyik óceán és a másik között. There's a wind that takes you to diamond. Van egy szél, amelyik elvisz a gyémántig. There's a highway to direct. Van egy útvonal a direktig. There's a highway to emerald. Van egy autópálya a gyémántig. You don't have to take it. Nem kell, hogy ezen utazz. You can sit out there in the middle of the ocean with your paddle. Foghatod magad, és az óceán közepén elkezdhetsz evezni. But I've got a good paddle. De nekem nagyon jó evezőm van. I've been in business before. I know how to use this paddle. Én már voltam üzletember azelőtt is. Itt van a kezemben az evező. I've got muscle. Izmos vagyok. Look what I can do. Ide nézd, mire vagyok képes. My paddle's better than other paddles. Az én evezőm jobb, mint bárki másé. Or you can put up the sail. Vagy felhúzhatod a vitorládat. And you can let the winds bring you onto that highway. És csak hagyod, hogy a szél oda vigyen erre az útvonalra. Quit fighting the facts. Ne harcolj a tények ellen. Learn the facts. Tanuld meg a tényeket. Get the information you have to go diamond. Fogd az információt, ami ahhoz kell, hogy gyémánt legyél. But do we really have to have tapes? De tényleg szükség van a kazettákra? Do we have to promote these functions? Tényleg propagálni kell ezeket a találkozókat? I don't understand this upline thing and this third party thing. Nem értem ezt a felső vonalasdit, meg ezt a harmadik személyesdit. Look, the whole idea is to make it easy. De figyelj, az egésznek az ötlete az, hogy könnyű legyen. Don't make it hard. Ne csináld nehézzé. Have the percentages working for you, not against you. Hagyd, hogy az esély a dolognak, a százalékok érted dolgozzanak. Increase the odds that you'll be successful. Don't decrease those odds. Növeld az esélyét annak, hogy sikeres legyél, és ne csökkentsd az esélyét a sikerednek. Yes, you could build the business if you wanted to without functions. Persze, hogy tudnád építeni az üzletet, ha akarnád, találkozók nélkül. You can break all these rules. Persze, hogy az összes szabályt felrúghatnád. You can build the business without a telephone. Építhetnéd az üzletet telefon nélkül is. You could build a business with your hands tied behind your back. Építhetnéd az üzletet úgy, hogy a kezedet hátra kötöd a hátad mögé. You could say to your wife, I want you to tie my hands behind my back. Mondhatnád a feleségednek, hogy kösd meg a kezemet a hátam mögött. And I want to build a business for 6 months with my hands tied behind my back. És 6 hónapig úgy akarom építeni az üzletet, hogy a kezem hátra van kötve. Why?
Miért? Why? Miért? Put your sail out Miért ne emelnéd föl a vitorládat? and catch the winds Kapd el a szelet, and use those principles that make you successful in this business. és használd azokat az irányelveket, amelyek sikeressé tesznek ebben az üzletben. Get on the highway. Kerülj rá erre az útvonalra. Move. Menj. You have to make a decision. Döntést kell, hogy hozz. You have to get the facts. Fognod kell a tényeket. All my life I heard this little expression in English. The truth will set you free. Egész életem során ezt a kifejezést hallottam az angolban, hogy az igazság felszabadít. It's tough in Hungarian because you have different meanings for the word truth and facts. Ez elég nehéz így magyarban, mert sok kifejezés van, hogy a valóságot, az igazságot milyen szóval írjuk le. Truth, Igazság, facts. He tények. said that Buddha had said that. Buddhának ezt mondták. They told me that Jesus said that. Nekem azt mondták, hogy Jézus ezt mondta. But it isn't true. De ez nem igaz. This is what Buddha said. Ez, amit a Buddha mondott. This is what Jesus said. Ez, amit Jézus mondott. It's different. Ez más. Listen. Figyelj! You will know the truth. Neked tudnod kell az igazságot. You will know the facts. Neked tudnod kell a tényeket, a valóságot. And then the facts, the truth will set you free. Akkor a valóság, az igazság szabaddá tesz. Truth won't make you free. Az igazság nem fog téged szabaddá tenni. Facts won't make you free. A tények nem tesznek szabaddá. Facts won't help you. A tények nem fognak segíteni neked. You have to know them. Tudnod kell őket. In 1862, Abraham Lincoln signed the Emancipation Proclamation. 1862-ben Abraham Lincoln aláírta az egyenlőségi nyilatkozatot. The law was changed. A törvény megváltozott. The slaves were free. A rabszolgák szabaddá váltak. But it didn't matter. De ez nem számított. It was true. Ez volt az igazság. It was the law. Ez volt a törvény. But there were slaves behind enemy lines. De voltak rabszolgák az ellenséges vonalak mögött. There were slaves that couldn't read. Olyan rabszolgák, akik nem tudtak olvasni. 400,000 slaves waited for 2 years to be free. 400 000 rabszolga 2 évet várt, hogy szabad legyen. The truth may be that legally you're free. Az igazság az, hogy te szabad vagy már törvény szerint. But if you're eating the same slop, de hogyha ugyanabban a gödörben eszel, if you're sleeping in the same bunk, hogyha ugyanazon a padon heversz, if you fekszel, have the same boss, ha ugyanaz a főnököd van, if you're carrying the same chains, ha ugyanazokat a láncokat vonszolod, you're not free. akkor nem vagy szabad. The law may say that. A törvény megengedi, A piece of paper may say that. egy darab papíron rajta van, The truth may be you're free. az igazság az, hogy szabad vagy, But until you know it, de amíg nem tudod, amíg nem tudod, you aren't free. nem vagy szabad. You have to experience these principles. Ezeket a tényeket tudnod kell, érezned kell. You have to listen to the tapes again. Meg kell hallgatnod a kazettákat újra. You have to sit down with your upline again. Le kell ülnöd a felső vonaladdal újra. What subtlety am I missing here? Mik azok az apróságok, amit figyelmen kívül hagytam itt? You have to be humble enough to say to your upline, tell me, help me, what is it? Alázatosnak kell lenned a felső vonalat. Mondd el, mi az? Miről van szó? Because he's not going to tell you. Mert nem fogja neked elmondani. He doesn't want to hurt you. Nem akar téged megbántani. He doesn't want to crush you. Nem akar téged összetörni. So he's going to support you. He's going to be positive. Ő támogatni fog, ő pozitív lesz. But you need facts to build this business. De neked tényekre van szükséged, hogy tudd építeni az üzletet. You got to know. Tudnod kell. And the third thing is this. És a harmadik dolog ez. You got to do the work. Neked el kell végezned a munkát. You got to do the work. Dolgoznod kell. Dolgoza. Dolgozzál. Now I know all of you have moms and dads and uncles and neighbors who've worked their hearts out. És tudom, hogy vannak a szüleid, szomszédaid, ismerőseid, akik kidolgozták a lelküket. And they have not been successful. És nem lettek sikeresek. But don't make this mistake. De nehogy ezt a hibát elkövesd. Just because work alone will not bring success. Csak azért, mert a munka önmagában nem hoz sikert, don't conclude that you can be successful without it. Ne azt a következtetést vond le, hogy munka nélkül lehetsz sikeres. Enthusiasm alone will not bring success. A lelkesedés önmagában nem fog sikert hozni. A dream alone will not bring success.
Az álmok önmagukban nem hoznak sikert. A decision by itself will not bring success. A döntés önmagában nem fog sikert hozni. Knowledge by itself will not bring success. Tudás önmagában nem fog sikert hozni. Somebody's got to do something. Valakinek el kell kezdeni csinálnia valamit. At that point, Ebben a pillanatban once again, újra you reintroduce work. újra bemutatkozik a munka. Smart work. Okos munka. Bismarck said this. Bismarck mondta ezt, Knowledge without action is wasted. a tudás cselekvés nélkül elvesztegetett idő. Take the knowledge. Fogd a tudást. Go to work. Kezdj el dolgozni. De nem tudom megcsinálni. De nem tudom megcsinálni. Look around this room. Nézd körül ebben a teremben. Look at these thousands of people. Nézd ezeket az embereket, ezreket. We have the knowledge A birtokunkban van a tudás, to live healthy lives. hogy egészséges életet éljünk. And if you don't have the knowledge, you can get it. És hogyha nem tudod a tudást, meg tudod szerezni a tudást. With 1 square mile of this auditorium, we can find everything we need to know to live a healthy life. 1 négyzetkilométeres körzetbe, itt a terem körül meg tudnánk minden tudást szerezni ahhoz, hogy egészséges életet éljünk. Anybody here Bárki meg tudná szerezni. can exercise, Bárki tudna edzeni. can read and find out what kind of foods they should be eating and what kind of foods they should be avoiding. El tudná olvasni, hogy milyen ételekre van szüksége, és milyen ételeket kellene kihagyni a diétájából. Anybody in here Akárki itt közülünk can become healthy, egészségessé but válhatna, we won't. de nem fogjuk megcsinálni. We won't lose the weight. Nem fogjuk leadni a kilókat. We won't do the exercise. Nem fogunk edzeni. We won't eat the right food. Nem fogjuk a megfelelő ételeket enni. Some, Néhányan, there are some in here who will, néhányan meg fogják csinálni itt, but anybody in here can. de bárki meg tudná csinálni. We can. Meg tudnánk. Anybody in here can have a happy marriage. Bárkinek itt egy nagyon boldog házassága The lehetne. knowledge is here. A tudás létezik. There are books to read. Vannak könyvek, amit el lehet olvasni. There are surveys and tests that have been made. Vannak felmérések, tesztek, amiket megcsináltak. We can learn how to live and what to say and habits to form. Mi tudnánk, hogy éljünk, mit mondjunk, és milyen szokásokat alakítsunk ki. Anybody in here can, Bárki meg tudja csinálni, but we won't. de nem tesszük meg. Just some of us will. Csak néhány fogja You have to megtenni. make a decision. Dönteni kell. Anybody in here can go diamond. Bárki itt közülünk gyémánt lehet. Anybody in this room. Akárki ebben a teremben. The knowledge is here. A tudás itt van. The facts are right in front of you. A tények itt vannak az arcodban. You've heard them. Hallottad. Some of you have even spoken them, Néhányan közületek mondtátok is, but very few of you will. de nagyon kevesen You won't fogjátok do them. megcsinálni. Kevesen fogjátok felépíteni. To make this business work, Hogy az üzlet működjön, somebody's got to decide. valakinek döntenie kell. Decide. Dönts! Somebody's got to get the facts. Valakinek fogni kell a tényeket. Somebody's got to go to work. Valakinek el kell kezdeni dolgozni. We got to move the products. Valakinek a termékeket kell We forgalmazni. got to make a list. Valakinek névlistát kell írni. We've got to practice inviting. Nekünk gyakorolni kell a We meghívást. got to show the plan. Meg kell mutatni a marketing We got tervet. to do the follow-ups. A hogyan tovább lépést meg kell We've lépni. got to get on recommended tape. Rá kell kapcsolódni az ajánlott We kazettákra. got to go to the functions. El kell menni a találkozókra. We got to make the phone calls to organize our network Telefont kell venni a kezünkbe, hogy szervezzük a hálózatunkat. and tell. Az Amtel. And then we've got to learn how to teach others to move the product, És akkor meg kell tanítani valaki mást, hogy ő is tudja forgalmazni a termékeket. to make a list, Hogy írjon egy to névlistát. practice inviting, Hogy gyakorolja a meghívást. and to do all the things you have to do to be a success in this business. És hogy megtegye mindazokat a lépéseket, amit meg kell tenni ahhoz, hogy valaki sikeres legyen ebben az üzletben. Anybody can do it. Akárki meg tudja ezt csinálni. Anybody in this room can do it. Bárki itt ebben a teremben meg tudja csinálni. It won't be the smartest who does it. Nem a legokosabb lesz az, aki csinálja. It won't be the one with the most education. Nem az lesz, akinek a legtöbb végzettsége van. It won't be the one who works the hardest. Nem az lesz, aki a legkeményebben dolgozik. It'll be a combination. Ez egy kombináció lesz. Knowledge and work, Tudás és munka. and the determination and commitment that comes from making a decision.
És az elhatározottság és az eltökéltség onnan származik, hogy valaki egy döntést hozott. But I'm too young. De nagyon fiatal vagyok. Or I'm too old. Vagy nagyon öreg vagyok. Or I don't have any credibility or social standing. Hogy nincs semmilyen tekintélyem, és elég alacsony a társadalmi beállítottságom. Or I've made mistakes in life. Hibákat csináltam az életben. My life is over. Az életemnek annyi. Because of the mistakes I've made in my life. Mert annyi hibát elkövettem az életben. Or we kept hearing last night, I'm afraid. Az elmúlt este olvastuk, félek. I can't do it. Nem tudom megcsinálni. Salzburg is one of my favorite cities. Salzburg az én kedvenc városaim egyike. It's beautiful. Gyönyörű. I can't believe that Hans and Eva actually live near Salzburg. El tudom hinni, hogy a Hans és az Éva a Salzburg mellett élnek. I had to go there last year just to see if it was still there. Az elmúlt évben oda kellett mennem, hogy megnézzem, hogy még ott van egyáltalán. And I go into the middle of the city. Bementem a város közepébe. And I commune there at the statue to one of the world's great figures. És ott láttam a legnagyobb szobrokat a világ legnagyobb embereiről. This guy is on stage in London and Paris and Vienna. Ez az ember ott van a színpadokon Bécsben, Angliában, Párizsban. When he finishes playing the piano, the men stand and they cheer and they shout till they lose their voices. És amikor befejezte a zongora művét, akkor az emberek ordítanak, kiabálnak, üdvözlik, amíg a hangjuk el nem fogy. The women faint. A nők elájulnak rá. Now that's good piano. Na ez jó zene, jó zongorajáték. Who is this superstar? Ki ez a szupersztár? He's Wolfgang Amadeus Mozart. Wolfgang Amadeus Mozart. And he is 5 years old. És ő 5 éves. Or Joan of Arc. Jeanne d'Arc. 17 years of age. 17 éves. May 1429. Május 1429. On a white charger. Egy fehér harci szekéren. And she's carrying a flag. És egy zászló van a kezében. Which makes her a great target. Amelyik természetesen egy nagyon remek célpont rögtön. And to keep the morale up, she's at the front. És hogy a morált fenntartsa, ő van legelől. She's leading the charge. Ő vezeti a támadást. Her sword is really the size of a dagger. Az ő kardja tulajdonképpen akkora, mint egy kis tőr. I mean, this is an incredible story. Ez egy hihetetlen történet. This girl is 17 years old. Ez a kislány 17 éves. With a flag and a dagger. Egy zászlóval és egy törrel a kezében. Charge! Támadás! Leading her nation into battle. Vezeti az egész nemzetet a csatába. I like to go to Rome. Szeretek Rómába utazni. I like to look up into the chapel. És nagyon szeretek körülnézni a templomba, és nézem a freskókat. Michelangelo was 81 years of age. Michelangelo 81 éves volt. Already had a career as an artist and a sculptor. Óriási karriert futott be, mint egy szobrász. But 81 years of age when he began his work on his first building, an architect. 81 éves korában kezdte el először építeni az első épületet. Which happened to be St. Peter's Cathedral. Amelyik a Szent Péter katedrális éppenséggel. My mother must have had some Hungarian blood in her. Az én anyámnak biztos, hogy valamilyen magyar vér folyik az erejében. She could make great Hungarian goulash. Mert nagyon remek magyar gulyást tud csinálni. And she made me play Hungarian Rhapsody No. 2. És ő játszatta velem állandóan a magyar Rapszódia 2-t. Stay there and play it again. Maradj ott és újra eljátszod. Franz Liszt was 64 years of age. Liszt Ferenc 62 éves volt, when he started as president of the Music Academy here in Budapest. Amikor megválasztották a Magyar Zeneakadémia elnökévé. I think of Lech Wałęsa. Lech Wałęsára gondolok. I was in Poland last year. Az elmúlt évben Lengyelországban voltam. So I had a driver take me out to the Lenin shipyards. És a sofőröm elvitt a Lenin hajógyárba. And we got out of the car. Kiszálltunk az autóból. I said, "Now where are the gates? Where are the gates?" Hol vannak a kapuk? Hol vannak a kapuk? Azt mondtam neki. And he walked me over there and there's a plaque. Oda vitt, és rajta van egy emléktábla. On a cold November morning in 1979. És ezt novemberi reggel 1979. This man, ez az ember, who is a laborer, a factory worker, aki egy munkás, egy gyári munkás, who comes from a family of farmers and peasants,
aki egy olyan családból származik, akik parasztok voltak. There are no kings in the blood. Nincs királyi vér a családban. There aren't even any heroes in the blood. Egyáltalán hősök sincsenek a vérben. And this hard-working factory worker, És ez a keményen dolgozó gyári munkás spontaneously, önkéntelenül, if he'd have known this was going to happen, he would have kissed the kids goodbye. ha tudta volna, hogy ez megtörténik, elköszönt volna a It gyerekeitől. was just another day at work. Csak egy normális munka volt a munkahelyen, They munkanap. gathered out there at the lunch hour, És az ebédszünetben ott összegyűltek, and they started chanting solidarity. és elkezdték mondani, hogy solidarity. And some newsmen from around the world lined up outside the gate. És a kerítésen kívül külföldi újságírók sorakoztak föl. And Lech Walesa climbed up on top of the gate És Lech Walesa fölmászott a kerítés tetejére. and led the cheer És ő vezette and didn't a know what was going to happen. kiabálást. És nem tudta, hogy mi fog történni. Who would come after him? Nem tudta, hogy ki fogja őt követni. Who would be waiting when he crawled down? Nem tudta, hogy ki fog várni, amikor le fog onnan jönni. Where they were going to go? Hogy aztán hova viszik el. Where he would be tomorrow night? Hogy holnap este hol lesz. It's easy to yell solidarity in a crowd. Könnyű kiabálni, hogy szolidaritás a tömeg közül. It's something else to climb up on the gate and lead the cheer. De egy másik dolog fölmászni a kapu tetejére és onnan vezetni az embereket. I just stood there to see the place. És csak ott álltam és néztem ezt a helyet. That's where it happened. Itt történt. That was the chain reaction. Ez indította el a láncreakciót. Somebody had the guts to stand up and speak. Valakiben volt akkora gerinc, hogy fölállt és elkezdett beszélni. 10 years later, the Berlin Wall came down. 10 évvel később a berlini fal leomlott. There are talented people, Vannak tehetséges emberek, brilliant people, brilliáns emberek, peaceful people emberek, akiknek béke van a szívükben. on both sides of the Berlin Wall Mind a két oldalán a berlini who falnak, couldn't pull a brick off of it. akik nem tudtak egyetlen téglát kivenni belőle. But a factory worker eventually brought it down. De egy gyári munkás lebontotta az egészet. I think of John Majors. He's in the news. He was in the news yesterday. A John Majorre gondolok, tegnap benne volt a hírekben. He lived in a very poor family. Egy nagyon szegény családból származik. He had to quit school Ki kellett, hogy hagyja az iskolát, to go to work hogy elmenjen dolgozni, to help his father get enough money to feed the family. hogy segítsen az apjának annak, hogy meg tudja etetni a családját. And ironically, to keep his little brothers and sisters in school. És azt akarta, hogy a kis testvérei iskolába tudjanak maradni. So young John Majors A fiatal John Major gave up his future, föladta a jövőjét, gave up his education föladta azt, hogy ő tanult ember legyen for the little children, a kisgyerekek miatt, to help his dad, hogy segítsen az apján, to feed the family. hogy meg tudja etetni a családot. I stood on the White House lawn just a few years ago Néhány évvel ezelőtt ott álltam a Fehér Ház füvén, as we welcomed John Majors, amikor köszöntöttük John Majors, the Prime Minister of the United Kingdom, az Egyesült Királyság the miniszterelnökét, land of Shakespeare, a Shakespeare földjéről, the land of Oxford and Cambridge. az Oxford és a Cambridge egyetemek He földjéről. still didn't have his education, Még mindig nem egy végzett ember, but he was the Prime Minister of Great Britain. de ő volt Anglia miniszterelnöke, Gustave Flaubert, Gustave Flaubert, a humble worker in a post office, egy nagyon szerény postai munkás, doing his writing at night. éjszaka írt. The literary giant of the 19th century. Ő volt a legnagyobb irodalmi zseni a 19. században, Who wrote some of the greatest novels, aki a legnagyobb novellákat írta. working in a post office, Egy postahivatalba dolgozott. without a university education. Nem volt egyetemi végzettsége. Now listen, Na ide figyeljetek! nobody says you have to be the Prime Minister of Great Britain. Senki nem mondja, hogy neked kellene Anglia miniszterelnökének lenned. Nobody says you have to be the president of the Academy of Music here in Budapest. Senki nem mondja azt, hogy te legyél a Zeneakadémia igazgatója. Or some great literary giant, Vagy valami nagy irodalmi géniusz, like a post office worker in the 19th century. mint egy postai munkás a 19. században. Nobody says you have to create the greatest work of art the world has ever known, like Michelangelo at the age of 81. Senki nem mondta azt, hogy neked kell megcsinálni a világ legnagyobb építészeti remek művét 81 éves korodban, mint ahogy megcsinálta Michelangelo.
But don't tell me you can't build this business. De nem mondd nekem azt, hogy te nem tudod megcsinálni ezt az üzletet. Don't tell me you're too old or too young to go direct. Nem mondd nekem azt, hogy túl fiatal vagy, túl öreg vagy ahhoz, hogy direkt legyél. Don't tell me you don't have enough education. Nem mondd nekem azt, hogy nincs elég végzettséged. If a factory worker can bring down the Berlin Wall. Ha egy gyári munkás le tudja bontani a berlini falat. Don't tell me you don't have enough social standing or prominence to be successful in this business. Nem mondd nekem azt, hogy nincs olyan tartásod, nincs olyan, nem vagy olyan szociális szinten ebben az országban, hogy ne tudnál ezt az üzletet építeni. You can do this business. Te meg tudod csinálni ezt az You üzletet. can go direct. Te direkt tudsz lenni. You can go emerald. Te smaragd tudsz lenni. You can go diamond. Te gyémánt tudsz lenni. Meg tudod csinálni. Meg tudod csinálni. Csináld meg. Csinál meg. Csináld meg. Meg tudod csinálni. Meg tudod csinálni. We gotta get out of here. You know, one of my favorite castles in Europe is Chinon. Tudod, az én egyik kedvenc kastélyom az a Chinon kastély. And I don't know why other people don't like it, but there aren't that many tourists that go there. Nem tudom, hogy másoknak miért nem tetszik ez, és nincs sok turista arra felé. Part of the reason is because it's in ruins. Valószínű az egyik oka az, hogy teljesen le van rombolva. So you have to have an imagination. Tehát kell, hogy legyen egy képzelőerőd. But it's a great place of history. De ez egy nagyon nagy hely. Those stones, those rocks have seen dramatic moments of history. Ezek a kövek, ezek a romok dramatikus történelmet láttak meg. Richelieu bought the castle. A Richelieu az vette meg And then it passed on to generation, and just let it go. ő vette meg a kastélyt, aztán generációról generációra szállt át, aztán Western Europe was ruled from Chinon for many years. egész Nyugat-Európa Chinonból volt vezetve rengeteg ideig. Henry II of England ruled from Chinon in France. Második Henrik onnan uralkodott Franciaországból, Chinonból. It was the principal castle of Richard the Lion-Hearted of England. Ez volt a fő kastélya az oroszlán szívű Richardnak, Angliából. And Henry II is buried there. Második Henrik ott van eltemetve. You can go into the dungeon. Be tudsz menni a pincébe. That's where the Templars were taken when they were executed. Oda vitték a templomos lovagokat, amikor kivégezték őket. By Philip the Fair. Az igazságos Filip. You can see their graffiti on the wall. Láthatod a graffitit a falra firkálva. Carved into the stone. Amit belevéstek oda a kövekbe. Their last words before death. A haláluk előtti utolsó szavai. And there's a fireplace there. És van ott egy kis tűzhely. The walls are all gone. A falak már rég eltűntek. But the fireplace still exists. De ott van a tűzhely, még mindig létezik. And right there, just a few feet away, És csak néhány lábnyira ettől Joan of Arc approached Charles VII. oda ment Jeanne d'Arc, hetedik George? Charles VII. Hetedik Charleshoz oda ment. And said, God has anointed you the King of France. Appointed you? Appointed you. Yeah. Isten téged nevezett ki a királynak. At the same fireplace. Ugyanennél, on that early morning, May 8th. Ugyanennél a tűzhelynél, egy kora reggeli napon, május 8-án. About 2 o'clock in the morning. 2 órakor reggel. History says it was a very cold morning. A történelem azt írja, hogy egy nagyon hideg reggel volt. Joan of Arc laying by a fireplace. Jeanne d'Arc ott feküdt a tűzhely mellett. She woke up. Fölébredt. And she said to the guards that were with her. Azt mondta az őröknek, akik ott voltak vele. It's time to go. This is it. Itt az idő, menjetek. And the guards ran to other quarters and they got the generals. Az őrök elrohantak és oda mentek a generálishoz. And they said, Joan says this is it. It's time. Azt mondták, hogy Jeanne d'Arc azt mondta, hogy itt az idő, most indulunk. And the general said, do what she says. Sound reveille. Let's go. Do what she says. Csináld azt, amit mond. Itt az ideje, csináld, amit mond. At 2 o'clock in the morning, the trumpets blasted on that hillside. Hajnali 2-kor reggel megszólaltak a kürtök a hegy aljában. And echoed down from that mountain. És onnan a hegyről egyszerűen végment az echója. 20,000 infantry, 10,000 cavalry stirred and got ready to go. 20 000 gyalogos, 10 000 lovasság elindult. And they broke camp. És
fogták a sátorfájukat és elindultak. They were off within 1 hour. 1 óra alatt elindultak. That's pretty quick. Ez nagyon gyors. And they marched hour after hour after hour. És elkezdtek menetelni órákon át. And they arrived at Orléans just at sunrise. És megérkeztek Orleansba napfelkeltekor. They came up out of a forest. És kijöttek az erdőből. And they looked several hundred yards away at Orléans. És több száz yardra előre látták Orléans maguk előtt. Across the long plain. Egy nagyon nagy síkságon át. And they took just a minute or two. 1-2 percet vártak csak. And then Joan moved her horse to the front. És Jeanne d'Arc fogta a lovát és az érre állt. Soldiers tried to beg her to stay in the back. A katonák próbálták őt visszaterelni, hogy maradjon csak hátul. No, she was giving the orders. I lead the charge. Nem, ő azt mondta, hogy én fogom vezetni a harcot. She held her flag to her side so she'd be a target. Fogta a zászlót az oldalához, remek célpont. I mean, blood, fire, smoke, Vér, füst, tűz, hell, pokol, decapitated bodies, lefejezett testek, screeching wounded horses, a halálukon lévő megsebesült lovak Men. vonyítása. crying out in thirst, dying on the battlefield. Férfiak ordítás, akik szomjan halnak a csatatéren. This is what's going to happen. Ez, ami történni fog. The British are dug in the bulwarks around Orléans. Az angolok beásták magukat Orleans előtt. This is the capital of ancient France. Ez a fővárosa az akkori The Franciaországnak. maps will all be rewritten. A térképek újra lesznek rajzolva. Just a few thousand people Csak néhány ezer ember in this one place ezen a helyen will decide hundreds of years 100 évekre előre dönteni fog of history. a történelemben. And so Joan and her horse break out into a little trot, És Jeanne d'Arc a lován elkezdett ügetni előre. and 10,000 cavalry follow, És 10 000 lovas követte, and the infantry behind. és a gyalogság utánuk. And as they move out across the plain, És hogy megjelentek a tisztáson, those horses break out into a gallop. a lovak elkezdtek galoppozni. And Joan pulls out her little dagger, sword, És Jeanne d'Arc kivonta a kis tőrét, holds it out in front of her. és előre tartotta. A girl, Egy kislány, 17 years of age, 17 éves, and she screams, "Charge!" és elkiáltotta magát, támadás! And the horses break into a full run, És a lovak elkezdtek vágtatni, and the earth trembles. és elkezdett morajlani a föld The alatt. sound of thunder. The sound of thunder. És ez volt a vihar hangja. As 10,000 10 000. cavalrymen rush those bulwarks. 10 000 lovas elindult előre. You can do this. Te ezt meg tudod csinálni. You can do this. Te ezt meg tudod csinálni. This is nothing. Ez semmi. This is nothing compared to what you can do. Ez semmi ahhoz képest, hogy mit tudnál tenni. This is the beginning of what you can do. Ez a kezdet annak, hogy mire vagy képes. This is easy to do. Ezt könnyű megcsinálni. This is easy to do. Ezt könnyű megcsinálni. Make a decision. Hozz egy döntést. Decide to do this. Döntsd el, hogy megcsinálod ezt. Decide to do this. Döntsd el, hogy megcsinálod. Get the facts that you have to have. Fogd a tényeket, amire szükséged van. Humble yourself. Legyél alázatos. Don't tell me you're too old. Ne mondd nekem azt, hogy túl öreg vagy. Don't tell me you're too young. Ne mondd azt, hogy túl fiatal vagy That you nekem. don't have enough money. Vagy hogy nincs elég pénzed. That you're a girl. Vagy az, hogy egy kislány vagy. Or that you're single. Vagy az, hogy egyedül Or élsz. that you're married. Vagy hogy házasságban élsz. Or that your social standing disqualifies you. Vagy az, hogy szociális helyzeted egyszerűen nem teszi lehetővé. It's not true. Nem igaz. It's not true. Nem igaz. You have the ability to do this. Megvan a képesség benned, hogy ezt megcsináld. Make the decision. Hozz egy döntést. Meg tudod csinálni. Meg tudod csinálni. Meg tudod csinálni. Thank you.